12-én kezdtük a felkészülést, és tényleg kellett 4 napon, megmondta nekem az edző, hogy valami számol a terekbe, és nagyon jól esett nekem. Itt nagyon jól érzem magamat. Naponta 2 edzés, de kemények edzések, de kibírhatóak. Én szerintem különbség az, hogy a A-csapati foci gyorsabb, mint a U19-ig, taktikailag is más, és gyorsabb szinten fociznak is a fiúk. Az ősz folyamán is az A-csapattal kezdtem a felkészülést és mindent, és most télen is elhozott az edző ide Belegbe. És nagyon jó érzés, hogy itt lehetünk, sokkal keményebbek az edzések, napi két edzés, de valahogy túléljük. A magyarok szárnyuk alá fogadtak engem, ezért én is jól érzem magam itt. Kártyázgatunk, fifázgatunk, meg ilyenek. Valószínűleg ez elég gyorsan eltelt ez a 2 hét, csak érzésben éreztük így, de meglássuk mindezt majd továbbra is.